Üdvözlök mindenkit, én Milus vagyok, és ez itt a Minecraft Bucket szerver készítés második része, ami a pluginokról fog szólni. Hát akkor megint kell egy kis, úgymond, hát, hogyan mondjam, leállítás egy pillanat. Na, sziasztok, itt is vagyok. Elnézést. Akkor kiválogattam 4 plugint, egy alap plugin, de ezek kelleni fognak a szerverhez. Hát az auto shoving az mindig, mert ez elmenti a dolgokat, hogyha te véletlenül bezárod és nem mented el. Az anti-creeper szerintem az nagyon fontos, hát a plot me is elég, és a clear lag, ami a laggot eltávolítja nagy részt, ha van lag, de az mondjuk mindig van. Hát nálunk, hát mi nem csak ezt a 4 plugint használjuk, hanem összesen 55 vagy 56-ot, mindegy. Tehát színesírás, mit tudom én, essential tábla, meg táblák, meg bújszel, meg mit tudom én, mik vannak még. Na, ez a 4, de a legalapabb az, van egy olyan, hogy AutoMe, az a regisztrációs plugin. Hát ha benn van a lomtáramban, akkor igen, itt van. Akkor AutoMe, akkor azt ez is kelleni fog. Na, ez a regisztrációs plugin, ez a szerverünkhez kell. Hogyha valaki mondjuk ugyanúgy 1.6.2-es Minecraft-ra szeretne följönni, viszont ahhoz nem kell regisztráció, akkor ellophatja a nevedet, de ez nagyon ritka, ugyanis a szerver általában meg szokta akadályozni, ha van egy ilyen pluginben, hogy így IP-ről nézze, na de mindegy. Mondjuk az lehet, hogy alapban benn van, na mindegy. Az a lényeg, hogy ez is nagyrészt kell. Akkor nyissuk meg a Minecraft szerverünket, és itt van nekünk egy olyan plugins mappa. Ide szépen beillesztjük ezt az 5-öt. Na, hát akkor indítsuk el. Start.bat. Az előző videó, hát az most megy föl. Mint látjátok, ide már be van írva a bucket, a what's my IP, a bookit, és ide, hogy mit kell, és ezt kihangsúlyozom, hogy ide bucket legyen, és akkor bucket legyen annak is a neve, magának a jar fájlnak. Akkor ezt töltsön be, addig én elindítom. Ez nem Watercraft, hanem TTCraft, csak át van nevezve. Próbálok minél hallhatóbb lenni, csak hát ez nehéz. Na, akkor lépjünk be. Ez lassan is indul. És akkor lépjünk be. Elvileg jó. Így bizony. Hát azt nem javítottam ki, de most nem izné zavar. Na. És akkor már kéri is, ugye, hogy per register, teszem föl 1-2, mondjuk legyen 1-3. Na, a 2-es mindig kiadom. És az nem fogjuk beírni, akkor ki fog minket dobni, szóval ki fog minket valami fly miatt, de nem tudom, hogy ezt magyarul vagy angolul írja. Na, szóval akkor ugye, egy pillanat csak, így. Na, szóval, akkor ugye milyen pluginok is vannak, ezt úgy tudjuk megnézni per PL, ezt csak az adminok tudják, hát auto shoving, a clear lag, a plot me. Na hát akkor most megmutatom nektek, hogy hogyan kell plot me csinálni per mv reatte normal kötőjel g és plot, mert azt hiszem így kell. Nem így, na pillanat, megnézem, hogy kell, felejtettem már. Na, elnézést, megnéztem, és nem állítottam vissza a Skype-ot, mert nekem ő leírta Milike, még amikor nagyon kezdő voltam, leírta.
MV create plot word per MV create, ezt kihagytam. Plot word, kötőjel normál, G. Plot mi. És akkor most elvileg miért nem jó? MV create plot word. Miért nem jó? Jó van, basszus, és miért nem jó? Hát ez basszus. Pedig jónak kéne lennie. De ki fog fagyni a szerver. Nem értem. Mindegy, lehet, hogy ez még kell egy külön, még van multiverse, meg mit tudom én, még ezek vannak, szóval lehet, hogy az hiányzik, de jó van, ez egy plot, mi beírjátok ezt, és akkor beírjátok ezt, és akkor beírjátok, hogy per mvtp, és akkor a nevét, hogy mvtp plot world, és akkor ki fog dobni egy telkes részen. A Word Editnek is lesznek külön videó, ami külön videóba lesz belefoglalva, hogy ott kell csinálni. Szóval addig nem csináltunk semmi érdekeset, de 4 plugin van bent, a PlotMe, ami nem tudom, hogy miért nem működik, mindjárt megoldom pillanat. Na, itt is vagyok, beraktam pár plugin per login, és akkor ugye no flying is not enabled on this server, fly miatt kibaszott, elnézést, hogy fogalmaztam, nem. Na. Au, hát ezt megszoktam. Ja. Mi? Ja, ugye el van véve az oppom is. Opmilus. És akkor hogy már jó a GM1 is. Na hát akkor megmutatom, hogy milyen pluginokat raktam be. Mi? Perkölő. Opmilus is miért nem tudom megnézni. Na. Itt vannak a pluginjaink. Mindegy. Per manual milus admin. Most talán. Na, szóval beraktam, ja nem 50 plusz, hanem 34 plugin használunk, ez mind, és akkor most megnézem, hogy lehet plotword, a normal, kötőjel G, plotme, na, most jó, valami még hiányzott belőle. Elkezdi generálni a plotwordöt. Akkor így kell majd beírni, hogy plotword per mvtp plotword. Itt vagyunk a plotwordben, hát ezt meg kell várja, még betölt. Itt telkünk, beírjuk per plotme auto, és tetszőlegesen ad nekik telket. Itt vagyunk, ez a mi telkünk, de mi, aki adminat tud építkezni bárki telkén. Na, hát ezt is megmutatom, hogy lehet eltüntetni, hogy ezt ne írja ki. Azt le lehet írtani, hogy ne spavnoljon, de semmi. Na hát ennyi, és akkor a Word Editről, meg majd a következő videóban, ami nem most lesz, mert örülök, hogyha ez már fölmegy, ami anyjafon lesz. Ami ugye nem most lesz, mert hát még ezt is fel kell töltenem, úgyhogy hát köszönöm a figyelmet, én Milus voltam, iratkozzatok fel, lájkoljátok, osszátok meg, köszönöm a figyelmet, sziasztok!